A Team Feder Orsó család 2016. februárjától jelentősen kibővült, hiszen az addig egyedül árválkodó Spro Team Feder Special LCS 550M típusú orsó mellé 4 új családtag érkezett. Ezeket időközben a horgászok már megismerhették, hiszen több ezer elégedett felhasználó kezében van már ilyen típusú orsó. Azonban úgy gondolom, hogy még többen vannak olyanok, akik nem ismerik őket, így elsőként nekik szeretnék ezekről néhány hasznos információt megosztani, majd a végén egy igazi bombaújdonságot fogok bemutatni. Kezdem a legkedvezőbb áru, kiváló ár-érték arányú orsónkkal, amely nem más, mint a Carfighter LCS. Ezek elsősorban a mindennapos horgászathoz készültek, de nem hétköznapi igénybevételre. Egy univerzális nyeletűfékes pontyos féderorsó, amely a mindennapok kőkemény harcosa. A legkedveltebb, legnagyobb darabszámban értékesített orsónk, amely 3 különböző méretben kapható. Egyen magasabb szintet képvisel a Master Carp LCS, szintén nyeletűfékes féderorsó, amelyet kemény terepen, akár fonott főzsnorra való horgászathoz ajánlok. A kapitális halaktól sem ijed meg, rendkívül strapabíró, masszív szerkezet, 3 különböző méretben kapható ez is. Új, ez viszont jó hal. Jó, de jó hal. Átment az akadó alatt. Most bújtam kiszedni az akadóból. Folyamatosan visszatör a nagy fa alá. A következő, a személyes kedvencem, a Super Sensitive, amely egy nagyon precíz illesztésű, nagyon könnyű futású, igazán finom szerkezet. Én ezeket használom a gyors, pörgős keszekhorgászatok során versenyeken is. Annak ellenére, hogy egy finom, könnyű kis orsóról van szó, még nem jelenti azt, hogy törékeny is. A modell kiválasztása során egy profi pergető orsót vettünk alapul, ezt turboztuk fel. Így, ha egy 5 órás versenyen akár 200-szor kell bedobni, majd kitekerni a végszeréket, közben halat választani, ezzel az orsóval ez nem lehet megterhelő. Ez biztosan bírni fogja, és 2 különböző méret közül lehet választani. A nagy távolságú horgászatról van szó, ahol akár 100 méter feletti dobásokkal lehet elérni az ígéretes mederszakaszt, akkor nem kérdés, hogy a Longcast féderorsóra van szükségünk. A nagy átmérőjű, nyújtott távdobó dobról szinte ellenállás nélkül pereg le a zsinór, amely alapfeltétel a távoli dobásoknak. Emellett egyébként számos hasznos műszaki megoldás is tartalmaz, ilyen például a félfordulattal szárható gyorsfék. Miért hasznos ez? Mert egyetlen gyors mozdulattal le tudjuk teljes egészében fékezni az orsó dobját, így biztosak lehetünk abban, hogy a dobás pillanatában nem fog tudni megcsúszni az orsó dobján lévő zsinór, és nem ejt fájdalmas sebet az ujjunkon. A másik hasznos műszaki megoldás az a védőkeret, amely a rotorba lett beépítve. Ez meggátolja az esetlegesen meglazult, az orsó dobjáról lecsúszó főzsinór főtengelyre való rátekeredését. Nagyon masszív, strapabíró szerkezet, a tökéletes zsinórprofil érdekében csigásdobbenő rendszert kapott, a nagyhalas féderhorgászok egyik kedvence, 2 különböző méretben, 4500 és 5500-as méretben kapható. Mint már említettem, ezek az orsók 2016. februárjában kerültek először forgalomba. Az eltelt időszak alatt a Bajdöme Team Feder orsók iránt mutatott érdeklődés minden várakozást felülmúlt. Gyakorta a legnagyobb kihívást az jelentette, hogy időben ki tudjuk szolgálni a megnövekedett igényeket. A sikeres fogadtatáson felbuzdulva nem volt kérdés, hogy újabb tagokkal bővítjük a családot. Örömmel mutatom be a Team Feder Power Fighter orsókat. Ez egy elsőfékes, 4+1 csapágyas orsó, amely főként a hétköznapi féderhorgászok mindennapos igényeit hivatott kiszolgálni.
Minősége és paraméterei megegyeznek a családban található Carl Fighter LCS nyeletőfékes horsóval, csak annyi a különbség, hogy ez elsőfékes. Egyre többen keresik a kedvező áru, megbízható elsőfékes horsókat, így elsősorban nekik szeretnénk ezzel kedvezni. 3 különböző méretben kapható. A 40-es méret, amelyet a kezemben is tartok, egy nagyon kellemes és kompakt méret, ideális egyébként a rövid fédelbotokhoz, pikkerbotokhoz. A következő 5000-es méret ideális az átlagos 3,6-3,9 méteres fédelbotokhoz. És végül, de utolsó sorban a család legnagyobb tagja, a 6000-es pedig ideális választás lehet a 4,2 méteres vagy erősebb fédelbotokhoz. Ami elmaradhatatlan ennél az ósó típusnál is, tulajdonképpen a Team Féder ósóknak egyfajta védjegye, az nem más, mint a dupla zsinórklipsz. Természetesen a korábban bemutatott 4 ósó családon, és ezeken az ósokon is mindegyik dobján megtalálható. Az igazi meglepetés azonban most is a végére maradt, amely nem más, mint az ósók ára. Sokan tudom, hogy majd hitetlenkedve fogadják, amikor meglátják a boltok polcain, hogy mennyibe kerülnek ezek az ósók, de higgyék el, relatíva kis pénzből, megfelelő gyártói háttérrel és persze kellő szakértelemmel lehet jó minőségű ósót csinálni. Hát íme. Válasszák a megfelelő méretet, és élvezzék a fédelbotos horgászat minden szépségét.